Üdvillő módon mindenkinek! Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a hozzászólását a legutolsó Awesome Power-ös inverter teszthez, ugyanis egy pár dolgot valóban nem vettem észre egyébként, ami ott volt az orrom előtt, de nem lapoztam át rendesen a könyvet. Szóval köszönöm szépen, hogy hozzászóltatok, na de nézzük meg ezeket a dolgokat, hogy milyen tippeket ajánlottatok, és hogy mit nem mondtam el az előző videóban, illetve hogy mi került el a figyelmemet. Az egyik a pen relay megléte. Alapértelmezetten, ha kikapod a dobozból az invertert, felszereled, szigetüzemről beszélünk, ugye? Mérsz egyet a védő és a nulla között, és 77 voltot tudom mérni, amiből arra tudunk asszociálni, hogy nincs pen relay. Hát igen, nincs. Alapértelmezetten bekapcsolva, ugyanis nem alapértelmezett, de van pen relay, méghozzá az F0-ás programban a 17-es menüpont Allow neutral and grounding of AC output is connected together. Disabled. Tehát a 17-es menüpontot engedélyezzük, és lesz pen relaynk. Hogy ez miért nem alapértelmezett, azt így nem tudom megmondani egyébként. De akkor menjünk egyet akkor az F0-ba. 17-es menüpontot engedélyezem. És valóban kattant is valami. Tehát, ha most ugyanott mérek, innentől kezdve, ugye nullát mérünk, az a 006 az mérési hiba akar lenni. Ugyanis most, ha mérek egyet a fázis és a védő között, akkor tudom mérni a 230 voltot. Tehát van pen relaynk valóban, csak nem alapértelmezett gyárilag. Hogy miért nem, ezt nem értem. Nagyon fontos, ha adunk hálózatot a készüléknek, akkor ő elbontja ezt a kapcsolatot, és helyesen működik. A következő dolog, ahol kaptam még egy tippet, a lítium-B beállítás. Ugye az arról szólna, hogy lítiumakut használunk, de kommunikáció nélkül. Tehát nem rendelkezünk semmilyen RS485 porttal, hogy tudjunk kommunikálni az akuval, de attól függetlenül még az egy lítium akku. Lehet ez egy 18650-es is, lehet akár bármilyen vasfoszfát akku is, például mint amilyenek itt vannak lent, akár a saját általam épített változat is. Ebben az esetben a probléma az volt, hogy a bulk chargingot 56,4 volt alá nem tudtam bevinni, ami kapásból nagyon magas. Nem szeretném ilyen magasra. De tényleg magas érték. Viszont valaki leírta, hogy ha a csepptöltést levesszük alacsonyabb értékre, onnantól kezdve a bulkot is tudjuk lejjebb venni. Na, ellenőrizzük le. Nekem ez nagyon-nagyon illogikus, ez a lépés alapvetően, ugyanis hogy nem gondol a gyártó arra, ha egyszer lítiumot állítottam be, eleve nem is kell csepptöltés. Nem értem, de mindegy. Nézzük meg! Tehát megyünk egyet a menübe. Remélem, hogy látszik itt bármi is, amit itt mutatok. F2, batéria. Jelen pillanatban userbe vagyunk, átmegyünk akkor lithium B-be. Libé. Ebbe az esetben 56,4 volt a bulk, tehát ez a maximum feszültség. És ugye nekem a problémám az volt, hogy nem tudom lejjebb venni. Na jó, hagyjuk most ezt akkor, menjünk egyet lejjebb, a 4-es a csepptöltés. Belépek. 48 voltig le tudom vinni. Lássuk, ha ezt leviszem mondjuk 55-4-re. És ezt így elmentem. Akkor visszább lépünk egyet. A 3-asba. Nem felfele, lefele akarunk menni. És engedi. Hogy lehet valami ennyire illogikus? És ugye nem lehet alávinni a csepptöltés alá a feszültséget. 55-öt engedte, hogy elmentsem. Jó. Hát... egy kicsit még fejlődni kell hozzá, hogy ezt a logikát megértsed, hogy ez miért jó, de ám legyen. Én beértem volna azzal, hogy nem tudom elmenteni. 52 volt ez ugye a bypassra állás, a full, hogy visszajöjjön ugye szigetre, és akkor nézzük a következő dolgokat. Tehát Lithium B-be valóban jól működik, de először a csepptöltést kell beállítani, és csak aztán a maximum töltést, ugyanis nem tudod
a csepptöltés értéke alá vinni a maximum töltést. Hát ez logikus lenne idáig, de az, hogy le se tudom léptetni odáig, az már nem logikus. Most, hogy sikerült ezt a Lithium-B opciót így aktiválni normálisan, hogy tényleg úgy működjön, ahogy kell, tovább léphetünk itt a cut-off feszültségekhez, a kikapcsolási feszültségekhez. Az egyik problémám az volt, hogy nagyon alacsony értékeket lehetett csak megadni, ahol már szinte leállnak az akuim, mondjuk az enyémek például. De hát nyilván másnak is, hogyha egy 16S-es lítium vasfoszfát akuja van, hát nem igazán akarja ő 47 volton még meríteni. Tehát ez abszurd egyébként, hogy annyira alacsonyra levinni. És van itt még egy illogikus dolog, mégpedig len, hogy ugye van két kimenetünk. Ez lenne a fő kimenetünk, ami itt van. Ez meg a másodlagos kimenetünk. Hamarabb kapcsol le az elsődleges kimenet, mint a másodlagos kimenet. És ezt többen írtátok is egyébként, hogy ez valóban így működik. Hát mondjuk erre megoldás lehet az, hogy akkor a háztartást kössük a 2-es számú kimenetre, és az 1-es számú kimenetre kössük a kritikus fogyasztókat. Hát én ilyenekre gondolnák, hogy boiler, padlófűtés, tehát érted, ilyen fűtőszálas dolgok, amik csak akkor működjenek, amikor valóban van napelemes termelés, és magas feszültségen van az akunk, tehát magas töltöttségen vagyunk. Nézzük meg, hogy most ezzel a Lithium-B beállítással, hogy lejjebb vettem itt egy kicsit a feszültséget, meg hogy Lithium-B-be kerültünk, tudunk-e cut-off-ba most már olyan feszültségeket beállítani, ami nekünk optimálisabb. Az F2-es programban lesz a 07-es, az az OP1-re vonatkozik, a 08-as az OP2-re. Na nézzük ezeket a cut-off feszültségeket, hogy hova változtak ezek most. Tehát hosszú enterrel bemegyünk a menübe. Azt mondja, hogy F2-be megyünk, mint batéria. 55-öt ugye maximum töltés, csepptöltés, hálózatra állás, vissza akkura állás. 7-es, ez lenne a cut-offunk akkor. 51.9. Na, ez már így már jó hangzik egyébként innentől kezdve. 51.9 a legnagyobb. És 50 a legkisebb. Hát ez még mindig a csapda. Ez kevés. Ez így nem jó. Hát azért 49 voltig el lehetne menni. Jó, tehetetlen vagyok, értem én. Na, nézzük akkor a OP2-esnek a lekapcsolását. Az OP2-es lekapcsolása az 40 volt és 50 volt között lehetséges. Jó. Rendben. Rendben. Én elfogadom akkor. Lássuk, beállítom 49 voltra. El is fogadta egyébként minden további nélkül. Tehát akkor a megoldás az, hogy a háztartást kössük a 2-es kimenetre, és a különböző fogyasztókat meg az 1-es kimenetre, és akkor már valamire lehet használni is a dolgot innentől kezdve. Ezt a logikát, ezt nagyon-nagyon meg kell tanulni, én nem tudom elképzelni, hogy képzelték ők ezt a dolgot. És így már valóban tudunk olyan értéket beállítani, ami esetleg még jó is lehet. Hát nem az igazi, mert még mindig 52 volton kapcsol ki a boiler, hát ne 52 volton kapcsoljon ki. De már sokkal barátságosabb, mint az előző. És a 2-es számú kimenetnek a kikapcsolása is sokkal barátságosabb. Maradjunk annyiba, hogy nem pont erre vágyom még mindig, ha én használnám ezt az invertert, de sokat javult az alapbeállításokhoz képest. Kérdezte még valaki, hogy milyen firmware van az inverteren. Azt mondja, hogy a főképernyőn a lefele nyilat tartsam nyomva, és akkor előjön. Na hát itt van, 250, 91, 2P1. Van itt valami egyéb opció? Ott van még egy 80, 00, 60, HD 001. És ezek ismétlődnek. Valaki még egy olyat mondott, hogy paralelbe van a készülék, és azért ilyen furcsák a beállítások. Na nézzük meg akkor, hogy most mi mibe vagyunk. F0-ba megyünk. Ja, nem az F0-ba, bocsánat, mert a F1-be.
SUB, hát nekem single-ben van egyébként, de lényegi kör, hogy kérdezte, hogy lehet ezt átállítani. Azt mondtam, hogy kikapcsolt állapotban lehet csak állítani ezeket a dolgokat. Tehát ilyenkor, ha most én bemegyek, és azt mondom neki, hogy paralel, nem tudod elmenteni. Tehát nem engedi elmenteni. Ilyenkor annyit kell csinálni, hogy ide jössz ez a menühöz, kikapcsolod az invertert, és most át tudod állítani egyébként. Látod, és már el is tudtad menteni. És ott is marad. Tehát ezt mondtam akkor, amikor kikapcsolt állapotba állítjuk. Nem bekapcsolod az invertert és gyorsan léptetél, mert sokkal hamarabb visszaindul az inverter. Tehát konkrétan most, hogyha visszabekapcsolom, csak ilyenkor ugye fogja keresni a társát. Mondjuk az is igaz, hogy ő most masterként fog elindulni, szóval elvileg el kéne neki indulni paralel módba is. De ezt már megfejtettük egyébként, hogy nem a paralel móddal van itt a gond. Látod, kapjuk is a hibát egyébként, hogyha most bemegyünk a menübe. Azt mondja F1. És akkor most nem tudom ugye átállítani. Vissza single-be, mert nem engedi. Tehát azt csinálom, hogy lekapcsolom az invertert. Átállítom szépen. Single, el van mentve. Azt visszakapcsolom. És ennyire egyszerű egyébként átállítani a dolgot. És elérkeztünk az utolsó hozzászóláshoz, ami egy mérés konkrétan. Valaki mondta, hogy egy scope-pal nézzek már rá, hogy milyen a jelalak. Hát én szerintem tökre egészségesnek tűnik. Hát olyan túlságosan nem bírom most megterhelni, ugyanis ezt a kisakut nem lehet terhelni 12 kW-tal. Kompresszort nagy valószínűséggel nem fogom tudni beindítani, mert szerintem letilt úgy egy az egybe, ahogy van. De hogyha felkapcsoljuk csak PV1-et, akkor adunk villanyt az akunak, és megnézzük, hogy napelemmel és egy kisebb akúval bebírom röffenteni a kompresszort. Még egyenlőre nem tölt az akunk, most kezdett el tölteni. Tehát hadd induljon el a napelem oldal, addig én hozok ide egy kompresszort. Na és akkor nézzünk egy kompresszor indítást kevés akuval, kevés napelemmel, hogy alakul a jelalakunk. Hát ha így pont nem, így nem tükröződik, hát ha most itt pont jó. Hát én szerintem nagyon jól beindította, maradjunk annyiba. Én semmi furcsát nem vettem észre. Ahhoz képest, hogy a nap is alig süt, és az akku is eléggé kicsi keresztmetszet per pillanat. Na de akkor kapcsoljunk már rá egy kicsit. Nem teljesen oké, lekapcsolom a napelem oldalt. Csak akkuból csináljuk. Ebből a szempontból én szerintem hibátlan a Holmi. De hát ezt láthattuk ugye a tesztbe is, hogy alapvetően kapcsolom ezt az olajkályhat. Olajkályha, villanykályha. Olyan, de olajkályhana. Tehát én szerintem tökéletesen működik maga az inverter terhelés szempontjából. Feszültségbeállításokban ugye ezek az anomáliák ezek vannak, de egy nagy részét most sikerült megfejteni, és majdnem be lehet állítani abba a tartományba, hogy már tényleg úgy működjön, hogy majdnem tökéletes legyen. Kompromisszummal így már én szerintem a bőséggel a használható kategóriába kerül. Hát a többit azt meg oda bízom mindenkire, hogy mennyire tetszik neki, vagy mennyire nem tetszik. Köszönöm szépen mindenkinek a hozzászólását, aki hozzászólt, és adott tippet, tanácsot, stb., ami mellett elmentem véletlenül. Úgyhogy legyen ez így máskor is, szóljatok rám, hogyha valami észrevételetek van, és ha van lehetőségem, akkor meg fogom nézni. Most még éppen pont így alakult, hogy még itt van nálam, úgyhogy meg tudtam nézni. Lacinak is köszönöm egyébként, hogy eljutotta az invertert, és meg tudtuk nézni, és hogy ki tudtuk itt tényleg elemezni, mert hát ezek elég olyan problémák voltak, amikre így most egy részére találtunk megoldást. Ha tetszett a videó, akkor tudod mi a dolgod, ha nem tetszett, akkor is. Következő videóig is. Na csá!